barátok, hölgyeim és uraim, tisztelt közönség, kedves bakták, kedves egybegyűltek, és valóban nagy alkalomból jöttünk össze. Egy különös személy a vendégünk, aki úgy véljük, hogy egy igaz, tiszta képviselője a hindu szanátanam dharmának, egy tanítómester, aki mesterének ajánlott az életét ides tova, azt hiszem, hogy 45 éve, és ahogyan mondani szokta, 45 éve minimum egy tanítást ad minden nap. Nem volt olyan nap, amikor ne hagyta volna ki, de gyakran előfordul, hogy 6-7 alkalommal elindul reggel, tovább utazik, és mire estére odaér a albumhelyére, addigra 5-6 tanítást is lead. Ami miatt itt összegyűltünk most, hogy nyilvánvalóan meghallgassuk a tapasztalatait, a tanítását, a védikus irodalom és a Upanishad, Purána irodalom lényegét, amit egyébként, amikor tanítást ad, nap mint nap ezt szokta összefoglalni, és így történt ez a India szent folyóinak a partján, és India szent folyóiból 7 fő különös szent folyót említünk meg, ugye Ganges, Yamuna, Sarasvati, Godavari, Narmada, Kaveri és Indus. És ebből 2 szent folyónál hangzottak el ezek a tanítások, amiknek a megjelenését ma ünnepeljük a India Ganges parti mosolyat című könyvben, de természetesen ezen a könyvön kívül még sok más könyv jelent meg a mesterünk neve alatt. A Oida terápia megalkotója, és természetesen, hiszen itt vagyunk egy Imban jóga iskolában is, az Imban jóga alapítója is, és még sok minden másnak. Nagyon sok időben telne, mire felsorolnánk, hogy mi mindennel foglalkozik, és milyen mélységű dolgok történnek vele, mint például olyan dél-amerikai törzsi népekkel került kapcsolatba, akik fehér embert még csak a közelükbe se engednek, és az ilyen törzsi népek, akiket tulajdonképpen még a hódítók se tudtak felkeresni fönn a magas Andokban, a hegyekben, ezekkel az indiánokkal sikerült olyan bensőségesen megbarátkozni, hogy tulajdonképpen együttműködnek a földanya megmentésében, az Amazon folyó és az Amazonas erdői megmentése érdekében, és éppen ma mesélt egy gyönyörű történetet, miszerint az egyik ilyen indián törzsfőnök egy nagy különös összejövetel alkalmával azt mondta, hogy a pénznek valóban van valami haszna, lehet valami haszna. Ha már a fát ki kellett hozzá vágni, akkor mindenképp használni kell, és nagyon alkalmas arra, hogy díszként feltegyük a falra. És ilyen élményei vannak ott Dél-Amerikában, és természetesen az ő mestere küldte, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupád küldte őt Dél-Amerikába, hogy ott a védikus kultúrát ismertesse az arra kíváncsiak számára, és származása szerint nyilván európai a mesterünk, és éppen ezért európai szív. Ugye Magyarországon, amikor a hinduizmus megjelent a Gódia Vajsnavizmus képviseletében először a történelemben, 1976-ban, akkor ő volt az, aki először vajsnavaként Magyarország szent földjére tette a lábát. Mert hogy a koncepció szerint, ahogy hallottuk ma, miközben ment a pudzsa, egyik tanítvány, egy bécsi tanítványa énekelt, és éppen azt énekelt, hogy Isvara Allah, meg Szitarán, ugye, vagyis egy az Isten. És így szent föld, az egész föld anya szent, teljesen mindegy, hogy milyen országról beszélünk, hiszen az országhatár az mesterséges, de amit fontos megértenünk, hogy ugyanaz a szent föld az, akitől mi függünk, és éppen ezért kell rá vigyáznunk. És ez az, amire nagyon nagy gondot fordít a mesterünk, és a védikus kultúra is erre alapszik, hiszen a védikus kultúra szerint minden fa vajsnava, minden fa szent, és ezt nem szabad elfelejteni. Ezeket a bölcs meglátásokat olvashatjuk ebben a könyvben, és ezeket a tanításokat szeretnénk most magyar közönség számára is hozzáférhetővé tenni,
és természetesen felkérjük a mesterünket, hogy ő maga is meséljen nekünk a élettapasztalatairól, és természetesen szeretném megragadni a figyelmet, hogy a további 2 napban még itt lesz Magyarországon, holnap reggel és este, reggel 7-kor és este 6-kor tartunk előadást, holnap Ráma születésnapja van, nagyon különös napon, ajánlom mindenki figyelmébe, hogy legyen itt a Rámajánából hallhatunk történeteket. Ez Indiában az egyik legnagyobb ünnep, ami létezik. Holnap után reggel pedig egy új budapesti asramavató lesz Késava Maharajnál, itt a 8. kerületben, nagyon közel, oda is érdemes elmenni, illetve holnap után, azaz szombaton este 6 órakor még egy nagy programmal búcsúztatjuk a mesterünket, aki aztán vasárnap reggel fog tovább utazni Ausztriába. Úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönöm a fáradtságot, hogy eljöttek a mai estén, és nagyon nyitott szívű, kellemes estét kívánok, és biztos vagyok benne, hogy a mai tanítás meghatározó lesz az életünkben. Ha megfelelő szellemiséggel fogadjuk, akkor egész biztos, hogy ez a bölcsesség megérinti a szívünket, és segítségünkre lesz, és ahogyan Gárdonyi mondaná, egy grádicsal biztosan előrébb kerülünk vissza a lelki hazánk felé. Úgyhogy szeretném átadni a szót a őszentséges Sila Paramadvaiti Maharajának, aki gondolom, hogy szeretne majd nekünk zenélni is ezen a különös hangszeren. Mobiltelefonokat kérjük szépen kikapcsolni. Vagy repülő üzemmódba tenni. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Oh my Lord, please let me be
me be an instrument of your love. My Lord, please let me be an instrument of your love. Jaya Jaya Madhavadayate Rate Jaya Jaya Madhavadayate Kukulatarune Mandala Maite Kukulatarune Mandala Maite Rate Jaya Jaya Madhavadayate Damodara-rati, Vadana-deshi, Hari-nishkuta, Vindavipineshi. Damodara-rati, Vadana-deshi, Hari-nishkuta, Vindavipineshi. Rati, Jaya Jaya, Madhavadayati. Rati, Jaya Jaya, Madhavadayati. Vishabhanutadi Navashashileke Lalita Shakti Gunaramita Vishalki Vishabhanutadi Navashashileke Lalita Shakti Gunaramita Vishalki Rati Jayo Jayo Madhavadayate Rati Jayo Jayo Madhavadayate Karunam Kurumai Karunabalite Shanaka Shanatana Vanita Charite Karunam Kurumai Karunabalite Shanaka Shanatana Vanita Charite Rati Tuyati Amada De Madhava Rati Jaya Jaya Madhava Jayate Rati Jaya Jaya Madhava Jayate Kukulata Rumi Mandalamaite Kukulata Mandalamaite. Thank you very much to be here with me tonight. Köszönöm szépen, hogy mai estén velünk töltik. Barataki. First, I owe you a very great applause. Először is egy nagy tapsot érdemelnek. From my heart. Szívem mélyéről. Because here in this center, Mert itt ebben a központban you have published the most beautiful book I've seen. Született meg az egyik legszebb könyv, amit láttam. And that applause goes to all those who have helped in this effort. És ez a taps mindazoknak szól, akik részt vettek. Especially to Erika, to Yogamaya, Harijan, and who else was a reader, proofreader? Gopinath, yes, Gopinath. He also, and the designer, who was the main designer? You. Yeah. Everything so nice. Even the printer did a very amazing job. A nyomda is nagyon jó munkát végzett. So, the flowers from the bank of the Ganges. A Gangesparti virágok. There are so many. Oly sok van belőlük. I can't carry them all. És nem tudom mindegyiket magammal vinni. There are coming new flowers every day. Minden nap újabb virágok nyílnak. It's not only flowers of the flowery past.
Nem csak a múlt virágai léteznek. No, it's the dynamics of the living spiritual culture. Az élő lelki kultúra dinamikájáról van szó. Hey, this is a spiritual culture which is not institutionally framed. Olyan lelki kultúráról beszélünk, ami nem intézményesült, keretek közé szorult. But there are temples, the worship is going on for 3,000, 4,000 years. Hanem olyan kultúráról, ahol 3-4 ezer év óta folyamatosan tovább öröklődött a imádat. And still the doors are open. És a ajtók mai napig nyitva állnak. To everyone. Mindenki előtt. And what happens when you go to a temple in India? És mi történik, amikor Indiában egy templomba látogatsz? Well, first of all, you see beautiful people. Először is gyönyörű embereket látsz. And they all try to look at the altar. És mindenki először az oltárhoz megy. So you do the same, no? És mi magunk is ezt tesszük. We are imitators. We imitate what others do. Utánzók vagyunk, utánozzuk a többieket. Sometimes that goes wrong. Néha ez rosszul sül el. But in the temples it's not dangerous. De a templomban nem veszélyes utánozni. So you go to in front of the altar. És az ember oda megy az oltár elé. And you are struck. So beautiful. És az ember megdermed, oly gyönyörű. I mean, there's many altars and many types of puja, but basically it is beautiful. De annyiféle pudzsát és oltárat láttam, de általánosságban elmondhatjuk, hogy gyönyörűek. Sometimes so beautiful, you just can't believe it. Néha oly szépek, hogy el sem hiszem. You know, they actually have people spending hours in the altar, decorating this altar every day. Sokszor vannak ilyen templomok, ahol naponta órákat töltenek el azzal, hogy díszítik az oltárokat. Then the next thing, somebody jumps at you. És a következő dolog az lesz, hogy valaki odaugrik eléd, and tells you, take some prasad. és azt mondja, hogy fogyasz egy kis megszentelt ételt, prasádát. Even if it's only a tulsi leaf. Még ha az csak egy tulsi levél is. And maybe a little water of charanamrita. És egy pici vizet, a charanamritát. But usually it is prasada. De általában egész tál prasádát. And sometimes in the year, és néha huge feasts. Évente többször is nagy ünnepséget szerveznek. All the temple floor is full of people eating prasada. Amikor is a templom teljes mértékben megterlik emberekkel, akik prasádát fogyasztanak. Prasada means divine mercy. Prasáda az isteni kegyet jelenti. It means turn your life into a life of receiving mercy. Ami azt jelenti, hogy az életet alakítsd a kegy befogadására alkalmassá. Every day. Minden nap. Every time you eat. Minden alkalommal, amikor étkezel. Because you can learn how to transform your own food into prasada. Mert az ember megtanulhatja, hogy hogyan alakíthatja, változtathatja az ételét prasáddá. That's very wonderful. És ez csodálatos. Then before you know it, mielőtt ezt megtanulnánk, they start singing. Mielőtt észrevennénk, már elkezdenek énekelni. And some dancers come out and start dancing in front of the deity. És aztán előkerülnek táncosok, akik a murtik az oltár előtt táncolnak. And then when that is finished, és amikor ennek is vége, then somebody sits down and speaks so beautiful things. Valaki kiül és ad egy gyönyörű tanítást. And that goes on in the temple from the morning to the night. És egy templomban gyakorlatilag ez látástól vakolásig folytatódik. Sometimes they also go out of the temple. Néha aztán kimennek a templomból. That's called Rasa Yatra, for example. Például a Ratha Yatra alkalmával. Then they take the deity, they take everything out, and they make such a huge festival that millions of people take the shot. Amikor is egy körmenetet csinálnak szekerekkel, és akkora nagy prasáddal. The festive atmosphere spreads throughout the city. És az egész várost áthatja, és környéket az ünnep. So the flowers. One time, one of my friends from Germany, he went to see my guru in India. Egy alkalommal egy barátom Németországban elment találkozni a gurujával Indiába. And Guru Maharaj asked him, how is my Danube? És Guru Maharajunk megkérdezte, hogy Danube? Danube, Duna.
Hogy van az én Dunám? Ezt kérdezte Indiában a mester. How is my Rhine? Hogy van az én Rajnám? My friend was stunned. És az én barátom teljesen He never thinks about the rivers like persons. lefagyott, hiszen soha nem gondolt a folyókra úgy, mint személyekre, And how are they? és hogy milyenek is tulajdonképpen. Of course we knew how they were. Tudjuk, hogy milyenek voltak a folyók, The rivers in Europe were in terrible situation. de ma már az Európa folyói borzalmas állapotban vannak. Now they're trying to clean up the scene. Most már próbálják látványosan tisztítani, And they have some success in doing so. és van is ebben előrelépés. But even today, the chemical reports of the rivers of Europe are preoccupied. De még mai napig is a vegyi elemzések során nincsenek megfelelő eredmények. But that's a separate subject. De ez egy külön téma. So, my Gurudev in India wanted to know how his Danube and how his Rhine were. Úgyhogy a mesterem Indiában az iránt érdeklődött, hogy van a Duna és a Rajna. And my friend couldn't believe. És a barátom There's somebody in India who cares for the Danube, nem hitte a fülének, hogy Indiában valaki foglalkozik a Dunával, who feels for the Rhine. akinek vannak valami érzései a Rajna iránt. This is one of the jewels from the Ganges. Igen, na ez a Ganges egyik égköve. Of course, Kumbh Mela is an incredible experience. De maga a Kumbh Mela ugyancsak egy hihetetlen tapasztalat. When 40 million people come together to simply pray and bath, Amikor 40 millió ember gyűlik össze, hogy fürödjön és énekeljen, when 40 million people come together and there's not one fish, not one chicken, not one egg sold, amikor 40 millió ember összejön hosszú időre, és egyetlen tojást, csirkét vagy halat nem adnak el, because they're all vegetarians, mert mindannyian vegetáriánusok, and they all pray and offer obeisances, és mindannyian fohászkodnak, és hódolatukat ajánlják, and they talk about many things for the welfare of the world, és a világ javáért fáradoznak és beszélnek. you feel like in Naimisharanya, where the sages came together to counteract the current age of Kali with their reunion. Akkor az ember megtapasztalhatja, hogy milyen lehetett Naimisharanya erdeje, ahol a Bhagavata Purana elhangzott a bölcsek társaságában. So this is one of the customs of India. Ezek India egyik szokása. Come together for Harikatha. Összegyűlni és harikatát, vagyis lelki tanítást hallgatni. They just one person talks and the other ones are listening. Ugye egy ember beszél, a többiek hallgatják. I was so surprised when I went into the mountains of Colombia and met the Mamus of the Arhuaco and Kogi tribes. Olyannyira megdöbbentett, amikor Kolumbia hegyeibe fölmentem és találkoztam az Arhuaco mamókkal, that they go all night into a room, there's only one fire. Bemennek egy terembe mindannyian egész éjjel, közétük ég a tűz, And then they listen to classes the whole night. és egész éjjel hallgatják a tanítást. Sometimes to 3 o'clock in the morning. Valamikor egészen hajnali 3-ig. They just listen to different speakers. Meghallgatják a különféle előadókat. That reminded me of India. És az is Indiára emlékeztetett. Some engem. Westerners, they cannot sit down and listen to many speakers. Sok nyugati ember képtelen leülni és különféle előadókat meghallgatni. They get impatient. Türelmetlenek. They say, oh, I already heard it. Ó, ezt hallottam már. Yeah, nice, you already heard it. Ó, csodálatos, már hallottad? But you eat every day, De minden nap eszel is, nem? a few times. Többször is. So why can't you hear every day? Akkor miért nem hallgathatsz is minden nap tanítást? Every day, bread, butter, marmalade. Minden nap lekvár, vaj és kenyér. So why not hear Bhagavatam, Bhagavad Gita, Ramayana? Akkor miért ne hallgatnád a Simad Bhagavatamot, a Bhagavad Gitát és a Rámayánát minden nap? Plus, every speaker says something new. Ráadásul minden előadó mond valami újat. There's so many different features and perspectives which can be taken to understand the Vedas. Oly sok szemszögből lehet a védikus bölcsességet megközelíteni.
You cannot believe it. Hihetetlen. It's amazing. Csodálatos. And you will learn something every time when you listen. És minden alkalommal, ha hallgatsz egy tanítást, tanulni fogsz valamit. So therefore, people in India, they are accustomed to listen and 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 listen. Éppen ezért Indiában az emberek megszokták azt, hogy hallgatják a tanítást, és hallgatják. When they have a theater performance of Ramayana or Mahabharata, amikor a Ramayana-t és a Mahabharatát színre viszik, it lasts sometimes for 10 days, 6 hours daily. van, amikor 10 napon keresztül tart, napi 6 órás intervallumokban. And they are all looking with rapt attention. És tágra nyílt szemmel figyelik. And sometimes they speak the text together with the actor. És van, amikor a közönség a színésszel együtt mondja a szöveget, már kívülről tudja. They know the drama by heart. Kívülről tudják az egész színdarabot. But still they have tears in their eyes. És mégis könnyekkel a szemükben nézik. Noticeable emotion of devotion. Szemmel látható érzelmi hatások. It is unbelievable. Hihetetlen. They have a specialty in patience. Ők a türelmetlenségben, which gets destroyed by our fast-moving society. Mi a türelmetlenségben nagyon előre járunk, hiszen a társadalmunk ezt okozta. So when I come here and speak about the Vedas, így amikor eljövök ide és a Védákról beszélek, about the beautiful things India has ready for us, hogy India mi is az, amit kínál számunkra megoldásként, then the first and foremost is ezek közül a legelőbb levő the commitment of India to non-violence. India a erőszakmentesség iránti elkötelezettsége. But forget it, India is not sentimental. Felejtsd el, India nem szentimentális. If you take a child there, hogyha elviszel oda egy gyermeket, you will see what violence can be. akkor megtudhatod, hogy mi az erőszak. One time I was with a Swiss girl in India. Volt egyszer velünk egy svájci lány. And she had her 4-year-old daughter with her. A hölgy, akinek 4 éves kislánya volt, is velünk jött. We were in Jagannath Puri. Jagannath Puriban voltunk. And it was so hot. Nagyon meleg volt. So we said, let's get a coconut. És arra gondoltunk, hogy szerzünk egy kókuszt. But the girl was sleeping in the room. De a lány benne aludt a szobában. I said, lock the door. 5 minutes it will take and we are back. Azt mondtam, hogy zárjuk be az ajtót, és 5 perc alatt gyorsan megveszünk a kókuszt, és visszajövünk. When we came back a few minutes later, amikor néhány perccel később visszatértünk, there was a huge amount of people in front of that locked door. A belakatolt ajtó előtt óriási tömeg gyűlt össze. Inside, the little girl had woken up. Benne a kislány felébredt közben. And couldn't see her mother. És nem látta az anyukáját. And started crying. Elkezdett sírni. Naturally. Természetes. So when we came, the mother went there to open the door. És amikor az édesanyja kinyitotta az ajtót, all the people started yelling at her. Why you leave your child like this? They really got on her case. Az indiaiak nagyon-nagyon leteremtették az anyukát, hogy voltál képes otthagyni a lányt. The girl told me, it doesn't look like abuse, child abuse is something which easy to take place in India. És akkor mondta az anyuka nekem, hogy megjegyezte, hogy úgy tűnik, hogy Indiában a gyermekek bántalmazása az nem igazán tűnik megtűrt dolognak. Most likely you will then speak about the poverty and some of the miseries you have heard. Hallottatok sokféle kellemetlen szenvedésről Indiával kapcsolatban. But even for that, de még I would recommend to you to read the book City of Joy. Ennek ellenére is javasolnám, hogy olvassátok el a boldogság város, mi a magyar címe? It was written by a French priest, a Christian priest, who went to preach in the slums of Calcutta. Ez egy könyv, amit egy francia
szerzetes írt, aki Kalkutta nyomornegyedeibe látogatott el. And who wrote this book, City of Joy. És ő írta ezt a könyvet, a Boldogságváros. In this book he describes that the poorest people in the most difficult situation have the most amazing degree of solidarity and taking care of each other he has seen anywhere in the world. Aki könyvben megjegyezte, hogy itt a kalkuttai nyomornegyedben látott a életében legnagyobb szolidaritás, sehol másutt a világon ilyen nagy szolidaritást nem látott, mint ott a legszegényebbek között. So people not having much money, don't think that's a real disqualification. Ne gondoljuk azt, hogyha valakinek nincs pénze, akkor az diszkvalifikáltságot jelent. The people in the jungles and in the mountains in South America, they still have absolutely no money. A dél-amerikai hegyeiben levő törzsi népeknek mai napig egyáltalán nincs pénz, nem használnak pénzt. Their life still works without money. Az életük mai napig is működik pénz nélkül. Not many people, but they exist still. Nem sokan, de vannak ilyenek még. And they're the founders of the United Nations of the Spirit. És ők az alapítói a lélek egyesült nemzetének. Even they manage some money nowadays. És ma már valamennyi pénzről ugyan kezelnek valamennyi pénzt. They understand that money is just to finance the decoration and not to substitute the heart. De tisztában vannak azzal, hogy a pénz nem másra való, mint dekorációra, úgymond, nem pedig a szívet megtölteni vele. And not to substitute the good relationships. És nem a jó kapcsolatokra megpróbálni megszerezni vele. Like in our society, money and stealing money and cheating people, it's so normal that people are just suspicious of everyone. Nálunk olyannyira természetesnek számít a becsapás, a lopás, hogy nálunk az hogy gyanakvóak vagyunk egymással, ez természetessé vált. Now, India is today very influenced by television. Indiát ma már nagyon ugye, meghatározza a tévénézés, befolyás alatt áll. Some people in India have lamented. És bizonyos emberek panaszkodtak Indiában. They say what the Muslims could not do and what the Britishers and the French also couldn't do. Amit évezreden át a muszlimok, a angol hódítók és a francia hódítók nem tudtak megtenni. This is little by little accomplished by the consumer society pushed upon the Indian people by the networks. A különféle azt ma sikerül véghez vinni a fogyasztói társadalomnak különféle hálózatokkal. So today we are suffering in India also. Ma már Indiában is szenvedünk ezektől a dolgoktól. Don't get me wrong. Don't think I'm saying, oh, India is the maximum beauty and we have nothing. Ne is félre, nem azt akarom mondani, hogy India az csak szép és rózsaszín. But that's not the point. Nem is ez a lényeg. The flower from the Ganges is that of India which we need to learn. India Gangesparti virágai azok, amiket meg kell találnunk és megtanulnunk. Exactly that which is necessary. Ez az, amire szükség van. To make our life better. Hogy az életünk minőségét javítsuk. To take care of Mother Earth in an appropriate way. Hogy megfelelő módon gondoskodjunk a földanyáról. This is the issue of today. Ez a témánk ma. And because we believe in this, és mivel hiszünk ebben, therefore we have published this book. Ezért adtuk ki ezt a könyvet. And want to show to you something very wonderful. És valami csodálatosat szeretnék volna bemutatni. I just came from India. Éppen most Indiából érkezek. And in 5 days I'm returning to India. És 5 nap múlva megyek is vissza. I actually just came quickly to see all of you. Csak gyorsan látogattam ide, hogy találkozzam veletek. Right now we are working in India in several important projects. Indiában most néhány fontos projekten dolgozunk. And number one is to create a very strong defense for Mother Earth. Az egyik az, hogy egy nagyon komoly földanya megóvását projekten dolgozunk. India is a promoter of yoga, number one. Ugye India
a jogának a legnagyobb szóvivője. India is the promoter of vegetarianism, number one. Ugyancsak a vegetarianizmus a legnagyobb, legfontosabb szóvivője. India is the promoter of reincarnation understanding, number one. Ugyancsak a reinkarnációval kapcsolatban is igaz ez. India is the promoter of environmental protection, number one. Továbbá a környezetvédelem legnagyobb szószólója. Dr. Vandana Shiva, one of our great leaders, Egy nagyon egyik nagyon csodálatos vezetőnk, Dr. Vandana Shiva, and co-founder of the World Conscious Pact, a világ tudat paktum egyik társalapítója, which became the United Nations of the Spirit. És ez a mozgalom vált a lélek egyesült nemzetek szervezetévé. She's the foremost fighter in the world for the environment. Ő a világ egyik legismertebb környezetvédelmi élharcosa. You have to hear that woman. Meg kell hallgatnotok ezt az asszonyt. Then you understand what is a mother. Akkor megtudhatod, mit jelent azt, hogy anyának lenni. She's like the mother of the universe. Olyan ő, mint az univerzum anyja. Fearlessly facing the entire abuse of humanity. Félelem nélkül emel hangot az emberiség kihasználása ellen. So we have great souls there. Csodálatos lelkek vannak ott, and they all come together. akik összegyűlnek. We just met with Dr. Vandana Shiva and many yogis at the Artha Kumbh Mela in Haridwar. Haridvárban most egy úgynevezett fél Kumbh Mela van éppen, ahol találkoztunk Dr. Vandana Shivával is, és még sok más fontos lelki vezetővel. We celebrated the World International Yoga Festival, which takes yearly place in that place. És ott szerveződik a világ találkozó minden évben, azon vettünk részt. And our environmental drama was allowed to be presented before all the dignitaries. És van egy környezetvédelmi színdarabunk, ami és lehetőségünk volt azt bemutatni mindenki előtt. Actually, that's one of my favorite activities. Ez az egyik kedvenc tevékenységem. Drama. Színdarab. Wake up the people with art. Művészet segítségével felébreszteni az embereket. Wake them up with love. Szeretettel. Make them aware that we can't go on like this. Tudatosítani bennük, hogy nem maradhat így minden. Give them enthusiasm. Hanem lelkesítsük őket. So this type of drama is going on. I mean, I'm involved with it almost for last 40 years. Ugye, vagy 40 éve foglalkozom ilyesmivel. It never loses popularity. És ez sohasem veszít a aktualitásából. When I went to Bangladesh with our drama, amikor Bangladesbe is elvittük a színdarabunkat, they would hardly permit the actors to take off the dresses. Alig engedték meg a színészeknek, hogy levegyék a kosztümöt. We were pulled from one performance to the other, non-stop. Ugyanis szinte egész nap non-stop előadások voltak, egyik helyről a másikra mentünk. The people loved it so much. Olyannyira tetszett az embereknek. And music, that's my second choice. És a zene az pedig a másik kedvencem. Sing and dance for the truth. Énekelni és táncolni az igazságért. Be happy. Légy boldog. Share the happiness. És oszd meg ezt az örömöt. Don't be afraid. Ne félj. That is the real message of love the whole world is waiting for. Erre az igaz üzenetre vár az egész világ. They're not waiting for the advertisement of Shell, BP and Monsanto. Nem a Monsanto és a British Petrolnak a reklámjára kíváncsiak. Thinking ecologically. Azt nem merik mondani magukról, hogy környezettudatosan gondolkodunk. But we really want to take the responsibility to every single individual. Hanem szeretnénk felelősséget vállalni minden egyes egyénért. This is really our issue. Ez a fő témánk. And this book is part of that. És ez a könyv része ennek. So India has given us the greatest psychology. India
A legcsodálatosabb pszichológiát adta nekünk. Together with my dear Govinda Gyan, we presented many years back this orange book in the World Congress of Psychology and Spirituality. Kedves Govinda Gyánámmal együtt ezt a narancssárga könyvet egy pszichológia és spiritualitás nevű konferenciára hoztuk össze. And we were trying to impress upon the people És szeretünk volna hatni az emberekre the great importance of spirituality for understanding personality. A pszichológia egyik fontos eleme, hogy megértsük a személyiséget, For understanding identity, hogy megismerjük az identitást, for understanding responsibility, a felelősséget, for understanding the nature of free will. a szabad akarat természetét. So that time we had quite a lot of work, És akkor elég sok munkánk volt ezzel. and it was the first step we took. És akkor tettük az első lépéseket ezen a értett irányba. Later I understood Később megértettem, that the people in the West need to understand the same subject. hogy a nyugati embereknek meg kell érteniük ugyanazt a témát, Entirely academically. méghozzá a nyugati embereknek akadémikus megértésre van szükségük. Without too many references to Vedic scriptures, etc. Kevésbé van szükségük a védikus hivatkozásokra, So then I had to redo the work again és aztán újra alkottuk ezt a and start another time, and the blue book came out from that. Könyvet, és így született ez a kék könyv. In that book we are now referring to the Oida therapy as the common sense achievement of sensitive people. Az oidaterápiát ezt a érzékeny embereknek a józanész megközelítési módjának nevezzük. That's a little difficult to translate. Kicsit nehéz ezt lefordítani. One of my gurus, he wrote a poem. Egyik gurú írt egy verset. Man's glory lies in common sense, dictating us the grace that man is made to live and love the beauteous heavens embrace. Man's glory lies in common sense, Az ember dicsősége a józanészben rejlik. dictating us the grace. Ez hozza a kegyet. That man is made to live and love Az ember szeretetre és életre való. the beauteous heavens embrace. A menny szépsége így ölel meg bennünket. Forget the charming bottles Felejtsd el, who are glaringly attracting you to the illusion. felejtsd el azokat a színes kis üvegcséket, amik az illúzió felé visznek, And make you simply a drunkard or a drug addict. és csak simán részegessé és drogfüggővé tesznek. When you don't embrace the beauteous heavens embrace, when you don't embrace the beauteous heavens love, Hogyha nem fogadjuk be az égi szeretetet, then you are almost bound to embrace an artificial substitute. akkor ezt az égi szeretetet behelyettesíted valamilyen mesterséges szeretetre. So our spiritual life depends on this grace. Lelki életünk ezen a kegyen függ. It's the grace which we receive from the flowers from the Ganges. És ezt a kegyet a Ganges virágai formájában kapjuk meg. These flowers make a person aware of his own glory. És ezek a virágok hívják fel, leteszik az embert tudatossá
saját dicsőségéről. Nowadays we speak so much of self-esteem. Manapság oly sokat beszélünk az önbizalomról. And we feel people get traumatized when they lose their self-esteem. És azt mondjuk, hogy az emberek traumát szenvednek, amikor elveszítik az önbizalmukat. People don't know where they come from, they don't know why they are here. Az emberek nem tudják, hogy honnan származnak, és hogy miért vannak itt. And they don't know where they are going. És azt sem tudják, hogy merre tartanak. So how can they have self-esteem? Hogyan lehetne akkor önbizalmuk? I'm a floating atom in the ocean of ignorance. A tudatlanság óceánjában lebegő atom vagyok. Influenced by the hurricanes and by the tsunamis and by the advertisement and by the this and that. Amit a cunamik és a hurikánok meg a különféle reklámok ide-oda sodornak. I don't know why I'm here. Nem tudom, miért vagyok itt. I don't know what to do with my intelligence, my mind, my senses, my anything. Nem tudom, mit kezdjek az értelmemmel, az elmémmel, az érzéseimmel, és semmimmel sem tudom. But the flowers from the Ganges, look what they give us. De a Ganges virágai, figyeljétek csak meg, hogy ők mit adnak nekünk. They give us such an amazing self-esteem. Oly csodálatos önbizalmat. And not a false ego self-esteem. Nem hamis büszkeségre épülő önbizalmat. Not the self-esteem of saying, I own this house. Nem azt a féle önbizalmat, amikor elmondhatod magadról, hogy ó, én vagyok a tulajdonosa ennek a háznak. I own this gold chain. Vagy ennek az aranynyakláncnak. I own this Ferrari. Vagy ennek a Ferrari-nak. I came out in a newspaper. Megjelentem az újságban. I got a paper from the university which says PhD. Doktori címem van az egyetemről. Now I'm professionally confused. Ez azt jelenti, hogy most már magas szinten vagyok összezavarva. But with a PhD certificate. Viszont PhD igazolással. So many kinds of foolish attempts to gain some self-esteem. Oly sok ostoba próbálkozás, hogy valami önbizalmat adjanak az embernek. But in India, at the Ganges, Indiában, a Ganges partján, when you listen to the masters, amikor meghallgatod a mestereket, they talk about your glory, your natural glory. akkor a te természetedből fakadó dicsőségről beszélnek. First of all, they say, eternal soul, part of the beautiful creation. Először is azt mondják, hogy egy örök lélek vagy, aki része a csodálatos teremtésnek. You are sat of eternal nature. Örökkévaló vagy, szát. You are chit, full of capacity of maximum realization. Chit, vagyis a megvalósítás teljes kapacitásával rendelkezel. You are Ananda. You have a capacity of having the greatest bliss. És Ananda is a természeted, vagyis alkalmas vagy a legnagyobb boldogság megélésére. And you have a Vigraha. És Vigrahával is rendelkezel. You have a form to live, to serve, to speak, to hear. Van egy formád, hogy képes legyél hallani, beszélni. You belong to the supreme energy, which is underlying everything, the divine principle. A legfelsőbb energiához tartozol, a isteni elvhez, ami mindent áthat. And you carry God within your heart, who is always ready to give you some advice. És magadban hordod a szívedben az Istent, aki mindig készen áll arra, hogy neked tanácsokat adjon. Not only that, if you want to, you can fall in love with God. Nem csak ennyi, hanem ha szeretnéd, akár szerelmes is lehetsz belé. He loves you. Ő szeret téged. He has given you all the facilities. Mindennel ellátott téged. Everything around you is becoming a grown-up, beautiful representative of love. De minden, ami történik velünk, az egy próba arra, hogy az ember felnőjön hozzá. You are from love, and you're meant to love, and you go to this divine love. Szeretetből vagy, szeretetért vagy, és ő iránt érzett szeretet felé halad.
Nityo Nityanam, Chaitanya Chaitananam, Eko Bahunam, Vidyatati Kaman. There's many living entities. Sok élőlény van, One maintains all of them, és van egy élőlény, aki fenntartja őket. and all the others like us A többiek meg olyanok, mint mi, are receiving His mercy. az ő kegyének a befogadói. Krishna Bhakta Nishkama Ata Eva Shanti. Krishna Bhakta Nishkama, he is somebody who has no desires for the material world. Ő olyan valaki, akinek nincs anyagi vágya az anyagi világ iránt. And therefore he's been completely peaceful. Éppen ezért ő teljesen békés. Mukti Mukti Shiti Kami Shakali Ashanti. If you're full of desire for liberation, Hogyha az ember vágyódik a felszabadulásra, enjoyment of all kinds, vagy bármiféle élvezetre, which most probably you won't have enough money to finance it, amikhez a kielégítésére valószínűleg nincs elég pénzed, or you want to have all the yoga powers, vagy ha szeretnél rendelkezni minden jóga energiával, then you will never have peace of mind. akkor sohasem fog megbékélni az elméd. Nitya Siddha Krishna Prem Satya Kavunoi Shravanadi Shuddha Chitte Kadaye Udai. You, my friend, have love for God already inside of you. Kedves barátom, te a benned lakozó Istent már szereted. Wow, really? Where is it? Hol van? Shravanadi Shuddha Chitte. You have to listen to people talk about God who live for God and who love God. Hallgass azokat az embereket, akik Istenért élnek. And that will awaken your love inside, which is already there. És az fogja felébreszteni azt a szívet a legfelsőbb irányt, ami már eleve benned lakozik. Every verse of the Vedic literature is a flower from the bank of the Ganges. A védikus irodalom minden egyes verse Ganges parti virág. And every commentary given about these, És minden egyes magyarázat, ehhez fűződő magyarázat, to explain them and to enhance them, ami ezeket világosabbá teszi, they are more flowers. azok pedig újabb virágok. Just like in Kartik, the flowers and the lights are offered to the holy rivers. Ahogyan a Kartik idején felajánlják a mécseseket és a virágokat a Szent folyónak, And sometimes you see the river lit up by thousands and thousands of lights floating down to the ocean. és az estéken sokszor azt látjuk, hogy ezres, több ezer mécses úszik a folyón le egészen az óceán irányába. You have to see it to believe it. Ezt látnod kell ahhoz, hogy elhidd. If you want to see something extraordinary, Ha valami nagyon különlegeset szeretnél látni, depends what you want to see. persze kérdés, hogy mit szeretnél látni. You want to see architectural beauty? Építészeti szépséget szeretnél látni, Well, then look at the Radha Govinda Mandir. akkor nézd meg a Ráda Góvinda templomot. And if you think what they're doing today, can they still make temples like this? És ha azt kérdez, hogy vajon képesek-e ma is még olyan szép templomokat alkotni, Then you should go and look at the Prem Mandir. akkor menj, nézd meg a Prem Mandir. That mandir was carved by more than 900 perfect stone carvers over 10 years. Ez a templom 10 éven keresztül faragódott 9000 kvalifikált kőfaragó által. Because I'm an artist myself. Bocsánat, 900. Because I'm an artist myself, I went many times while they were constructing. Mivel én magam is ugye művészettel foglalkozom, ezért az építkezés folyamán többször oda látogattam, I couldn't believe what my eyes were seeing. és nem hittem el, amit szemem látott. Indians, they have such a dominion over their bodies
Az indiaiak olyan szinten képesek fegyelmezni a testüket, It looks like they're all born perfect hatha yogis. olyanok, mintha tökéletes hatha joginek születtek volna eleve. They can sit all day on the ground Egész nap googolva tudnak ülni, in the very strange postures carved, bármilyen furcsa pozíciójába képesek faragni, and on top of it they're smiling. és közben mosolyognak. And you know, they do this for very little money. És mindezt kevés pénzért. They carved this temple, which is a world wonder. Ugye ez a templom a világ csodája. There's actually nothing in the world like this temple. Biztos, hogy nincs semmi ehhez hasonlítható. If you wanted to make this temple in Hungary, Ha ezt a templomot szeretnétek Magyarországban megcsinálni, all the construction companies together, they couldn't do even a fifth. az ország összes építészettel foglalkozó vállalkozója összeállna, még az 1/5 se tudnák megcsinálni. It's unbelievable. Hihetetlen. And just made by the love of the carvers. És ez a kőfaragók szeretetéből születhet meg. So, when it comes to beauty, És amikor a szépségről beszélünk, philosophy, filozófiáról, sweetness, édességről, love, szeretetről, that comes from the Ganges. az a Gangesből ered. In great abundance. Nagy távolságról. Not only this, Nem csak ez. our language is also coming as a flower from the bank of the Ganges. Maga a nyelvünk is olyan, mint mármint a beszélt nyelvünk olyan, mint a Gangesből eredő virág. The Sanskrit language has been the foundation of all the European languages. A szanszkrit nyelv az összes európai nyelvnek a gyökere. And also of the South American native languages. És ugyanígy a dél-amerikai törzsi népek nyelve is. Vasant Lal, a scholar from India, went to South America and studied Quechua. Egy indiai tudós ellátogatott Dél-Amerikába és a Quechua nyelvet tanulmányozta. And to his surprise, he found that the Quechua language had more than 1,000 Sanskrit roots. És csodálkozva állapította meg, hogy a Quechua nyelv több mint 1000 szanszkrit eredetű szóval rendelkezik. And many of the stories which were told by the indigenous as their folklore actually had also root in the Vedic stories. És azok a történetek, amiket a dél-amerikai indiánok mesélnek, azoknak a történetek megtalálhatók a védikus kultúrában is. Just like the Veda Slovena, which was just discovered a few kilometers from here. Mint például a Véda Szlovéna, ami innen alig néhány kilométerre került felfedezésre. In the Macedonia mountain and the Rila and the Rodopi mountains of the stories of Orpheus. A macedóniai Rodope hegységben Orpheus történetéről szól. One of the great original European vegetarians, Orpheus. Orpheus Európa egyik leghíresebb vegetariánusa. And what is the stories they tell? És milyen történetet mesélnek el? They speak about Krishna, Vishnu, Shiva, Brahma, Durga. They're mentioning all the great divinities of India. A felsorolt indiai nagy istenségekről beszélnek a Véda Szlovénában. Of course, the communists didn't like that, Persze a kommunistáknak ez nem annyira tetszett, so they're prohibited to be published. úgyhogy tiltva volt a kiadása ennek a Veda Slovena was published in France, A Véda Szlovénát ezért Franciaországban adták ki, and Orthodox Church was also not happy to hear something about a spirituality which is dynamic and was predating their existence. és az ortodox egyház sem volt különösebben boldog attól, hogy van valami ilyen spiritualitás, ami dinamikus és még az ő előttükri korszakból származtatható. India is open to the A világ szeretete előtt nyitott. It has given refuge to many different religious minority persecuted in other countries. They all received shelter in India. Nagyon sok meghurcolt vagy üldözött vallási kisebbség talált menedékre Indiában. Many examples: the Tibetan Buddhists, Például a tibeti buddhisták, the Sri Lanka,
a sri lankaiak, then the Jewish people came to India, zsidók, then the Persians who were persecuted by the Muslims. akkor a muszlimok elől menekülő perzsák. It just goes on and on and on. In India, there everybody always was welcome. Indiában mindenkit szeretettel fogadtak. And India exported the message of non-violence and love. És India pedig cserébe a szeretet és az erőszakmentesség művészetét exportálta. I have not met the first person in my life who told me, they said I had to become a Hindu or otherwise I'll be chastised. Soha nem találkoztam olyan tévítővel, aki azt mondta volna, hogy már pedig most fel kell venned a hindu vallást, vagy pedig különben megbánod. Or that I have to go to hell if I don't accept. Vagy pedig, ha nem veszed fel a hindu vallást, akkor örök kárhozatra kerülsz. We have heard such things quite frequently, Gyakran hallunk ilyeneket egyébként, but not from India. de nem Indiában. Then there's another question. És aztán van még egy kérdés. Do Indians share their love and their knowledge with others? Az indiaiak vajon megosztják a tudásukat és a szeretetüket másokkal? The answer is yes. A válasz igen. But for some time, when the Britishers went into all the temples to steal, De amikor egy időben a angolok azért mentek a hindu templomokba, hogy onnan ellopjanak mindent, the Hindu priests got together and decided, let's not these people come into our temple akkor anymore. összegyűltek a hindu főpapok és megállapodtak abban, hogy nem engednek be fehéreket. But today, things are different. De ma már ez másképp van. So many Westerners love Indian cultures. Nagyon sok nyugati ember szereti az indiai kultúrát. And this year, we are celebrating 100 years of Gaudiya Math, És idén ünnepeljük a Gaudiya Math 100. születésnapját, which is the incredible movement which introduced initiation into the sacred worship of the Lord to anybody who comes and is ready to follow the principle. ami egy azért nagyon értékes mozgalom, mert mindenki számára, származásától vagy társadalmi hovatartozásától függetlenül mindenki számára hozzáférhetővé teszi a lelki gyakorlást. This is what the Gaudiya Math did for the world. Ez az, amit a Gaudiya Math tett a világért. And it has sustained this process with great success. És ezt a folyamatot nagy sikerrel űzte. Even though there were some complaints in the beginning from the Smarta Brahmana community of India. És bár a köztudatú Smarta Brahmanák részéről volt panasz eleinte Indiában, Our acharyas insisted and said, this is a time to distribute it to all the people in the world, because this is announced by Chaitanya Mahaprabhu. Erre azt mondták a mi ácsárjaink, hogy eljött az idő, hogy megosszuk mindenkivel, ne tegyünk különbséget, mert ezt Mahaprabhu megjósolta. Harinama, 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 Iva Kevalum, Kalonasteva, Nasteva, Nasteva, Gati Anyata. They said, in this age, it is a chanting of the God's holy name which will redeem us and which put us into the right position to achieve divine love. A vers szerint ebben a korszakban a szent nevek zengése jelenti azt a gyakorlatot, ami az ember, aminek segítségével az ember képes felemelkedni. So, this is the record. That's the history. Ugye ez a történelem. All the people can prove it who have gone to India. Mindenki ezt bebizonyít, elmondhatja, aki Indiában járt. Indians have come and go around the world to teach what had they learned from their teachers. Ugye az indiaiak azok feltemennek a világba, hogy továbbadják azt, amit a mesteriktől tanultak. And you have not seen nothing. És nem sokat láthattál. Wait another 30 years. Várj még 30 évet. And you have thousands of people from India following that tradition to share their wisdom and knowledge. Több ezer tradíciót fogunk látni, akik készen állnak arra, hogy megosszák a bölcsességüket. Bharata bhumile hoila manusya janma jara janma sataka korikara para upakara
the shloka says that if you're born in the land of Bharata, Ez a slóka szerint, ha Bharata földjén születtél, you should make your life perfect akkor tedd életed tökéletessé, by helping other people in the world azáltal, hogy a világ többi emberét segíted, to make their life perfect. hogy az ő életüket így módon teszed tökéletessé. What about that? És ez a mi a helyzet? That means the Holy Scriptures of India sending out everybody who has the ability to take the message of love around the world. Ez azt jelenti, hogy India minden emberét szétküldi a világba, hogy továbbítsák az üzenetet. Of course with love, not with violence, Természetesen szeretet eszközével, nem pedig az erőszakkal. not with any negative side effect. Semmiféle negatív mellékhatással. And this is what's going on. És ez történik éppen. Yes, some people are worried. Vannak, akik aggódnak. Why so many people are interested in yoga nowadays? Miért olyan sok ember érdeklődik manapság a jóga iránt? In Bulgaria, the Orthodox Church made the declaration, yoga is demoniac. Az ortodox egyház Bulgáriában tett egy kijelentést, miszerint a jóga démoni. So I was speaking with one Orthodox priest a few days back, És néhány nappal ezelőtt beszéltem egy ortodox pappal, and he said, how will people get the grace of God just by putting a little exercises? és megkérdezte a pap, hogy is nyerhetné valaki az isteni kegyet azáltal, hogy egy kicsit csavargatja magát. And I asked him, have you ever heard about bhakti yoga? Kérdeztem, hogy hallottál valaha a bhakti jogáról? The exercises is just so that you cool down. A testi gyakorlatok csak arra valók, hogy egy picit megnyugodjál. Then you have to do good work. Utána pedig egy nagyon jó Karma yoga. nagyon jó hozzáállású munkát kell folytatnod, karma jogát. Then you have to study the Holy Scriptures. Utána tanulmányozni az írásokat, And then you have to learn what is divine love. és akkor tanulhatja meg az ember, hogy mi is az Isten szeretet. That's what we learn from the Scriptures. Ezt tanultuk meg az írásokból. So I said, you just judge something which you don't even know. Valami olyasmit ítélsz meg, amit nem is ismersz. That's easy, no? Ez könnyű. You condemn something without knowing it. Elítélni valamit, anélkül, hogy tudnád, hogy miről van szó. So then the priest was very nice, És egy csodálatos pap volt, and he said, I'm really sorry, és azt mondta, hogy nagyon sajnálja, because according to what I have learned, mert azok alapján, amiket én tanultam, such nice people like you, mondta a pap, az olyan kedves emberek, mint önök, you'll go to hell if you don't become Orthodox Christian. azok alapján, amiket tanultam, az volt, hogy ilyen kedves emberek, mint amilyen te is van, pokolra kerültök, ha nem lesztek ortodoxok, ortodox katolikusok. And that was a nice priest. És ez egy csodálatos pap volt. The chief of the Orthodox Church in Russia, Az orosz főapát, ortodox főapát, he publicly said Krishna was a demon. Leírta azt, vagy nyilvánosan kijelentette azt, hogy Krishna egy démon volt. But nevertheless, the devotees are still there. De a bakták mégis ott vannak. Because we follow the teachings of Jesus. Mert mi Jézus tanítását követjük. Forgive them. They don't know what they're doing. Bocsássatok meg nekik, nem tudják, mit tesznek. And forgive them. They don't know what they're talking about. És bocsássatok meg nekik, nem tudják, mit beszélnek. Oh, then we had another concept debated. És aztán egy másik koncepció is legyőzése került. Krishna was saying, you cannot get any liberation because in your church nobody died for your sins. Ugye azt mondja, ugye mondhatnánk azt, hogy nem érhetitek el a felszabadulást, mert a ti egyházatokban senki sem halt meg a te bűneidért. We got Jesus. He died for our sins. Nekünk ott van Jézus, aki meghalt a mi bűneindért. És éppen ezért mondhatják ők, hogy biztonságban vannak, de mi pedig nem. Then I told him, Akkor azt mondtam neki, I think you have a severe misunderstanding. itt valami komoly félreértés van. It's not that Jesus died so that you can commit sins. Jézus nem azért halt meg, hogy bűnöket követhessünk el, And that he already paid the reaction.
és hogy Jézus már előre letudta a mi bűneinket. That also would not be a very nice devotee attitude. Mert ez nem volna egy jó lelki hozzáállás a részünkről. Oh God, I like my sins so much. Ó Istenem, olyannyira szeretem a bűneimet. But so good that you already died for them. De olyan már szerencse, hogy te már ezekért levezekeltél, meghaltál. So in this way I'm free from pain. Úgyhogy én most így szabad vagyok a What a strange idea. Milyen furcsa elképzelés. Wait a second, what really happened? Mi is történik itt tulajdonképpen? Jesus were preaching against the sins. Jézus a bűn ellen beszélt. He was telling to the Pharisees that they shouldn't kill animals and sell meat in the temple. A farizeusoknak azt mondta, hogy ne öljenek állatokat és ne áruljanak a templomba. And many other sinful things he condemned by announcing and defending the Ten Commandments. És más bűnökre is felhívta a figyelmet, amik a 10 parancsolattal összefüggtek. And they gave him the chance. És lehetőséget adtak. Will you retract yourself? A Jézusnak, hogy will you say I was wrong, and then you save your life? Hogyha tehát egy lehetőséget adtak Jézusnak, hogyha beismered azt, hogy hibás voltál, akkor életben maradhatsz. So Jesus said, azt mondta Jézus, hogy nem hibáztam. I won't retract myself. Nem fogom visszavonni, amit mondtam. Okay, then you will be crucified. Akkor keresztre feszítik. So he died because he kept preaching against sins until the very last second of his life. Vagyis azért halt meg, mert a bűn ellen beszélt egészen az utolsó leheletében. Of course you can say he died for my sins. Persze mondhatjuk azt, hogy a bűneinkért halt meg. Because he died to tell me what's a sin. Mert azért halt meg, hiszen arról beszélt nekem, hogy mi a bűn. Now I should stop sinning. Éppen ezért most abba kell hagynom a bűnözést. Otherwise I'll pay my own reaction. Mert különben én a saját bűneimért felelni fogok. Simply a nonsense interpretation. Egyszerű magyarázat. It doesn't even make sense. Semmi értelme nem volna annak a magyarázatnak. And historically it is known that this was only introduced into the Catholic theology by a woman called Theodora. És történelmileg bizonyított tény, hogy ezt Theodora vezette be ezeket a gondolatokat a kereszténységben. But that's not the subject of our class today. De ez nem a mai leckének a témája. I got a little sidetracked. Van egy kis félre. Because one of the jewels of India, India egyik fő égköve, the process of yoga, is accused to be demoniac. Ugye az India egyik fő égköve a jogáról azt állítják, hogy démonikus. Ez vezetett el bennünket most egy másik irányba. Now they're introducing yoga in the schools of Los Angeles, United States, as obligation subject, because they saw that all the agitated young people get cooled down when they do some yoga. Miközben a tengeren túlon meg kötelező tantárgyát teszik a jogát, mert észrevették, hogy a joga hatására nyugodtabbak lesznek a gyerekek. The world is transforming, but some people are a little bit behind. Hogy a világ változik, de vannak, akik még egy picit hátul vannak ebben. So what else we get from India? What are those flowers? Mi egyebet kapunk még Indiától, mik még ezek a virágok? With the language comes a culture. A kultúrával együtt jön a nyelv. There's art. A művészet. There's music. Zene. There's dance. Tánc. And all these together, they create a mood. És mindezek együtt egy olyan hangulatot hoznak. So therefore, we owe to India so much of our folklore and our tradition. Éppen ezért oly sok mindennel tartozunk Indiának a népi dolgainkkal kapcsolatban is, tradíciónkkal kapcsolatban is. And those who go to India to see the original form, és azok, akik Indiában az eredeti tradícióra szeretnék megnézni, they are so happy. oly boldogok lehetnek. How wonderful things they find.
Milyen szép dologra leltek. The original documents written in palm leaves. Az eredeti kéziratok, amik pálmalevélre készültek. How this scripture have given us so beautiful examples. Hogy az írások milyen gyönyörű példákat hoznak fel. And they give us the right És to be ourselves. És jogot adnak, megadják nekünk a jogot, hogy legyünk önmagunk. Because according to the Vedic system, Mert a védikus rendszer szerint you will be understood and judged by your quality and work. az embert a minősége és a munkája alapján ítélhetik meg. I mean, if I speak two languages, then I can be called bilingual. Hogyha két nyelven beszél valaki, akkor mondhatjuk azt, hogy két nyelvű. If I speak three languages, I be called trilingual. Ha három nyelvet beszélek, akkor azt mondhatjuk, hogy három nyelvű lesz. And if I only speak one language, De ha csak egyet beszélek, then I'm called an American. akkor úgy hívnak, hogy amerikai. But that was a joke. Ez most csak egy vicc volt. But the thing is, you are evaluated by what you know. Ugye az ember az alapján ítélhető meg, hogy amit tud. This is like, you may call it a class society. Mondhatjuk ezt, hogy ez tulajdonképpen egyfajta kasztudat. Just like in Hungary we have one class, one social class. Magyarországon is van egy társadalmi réteg, They are called the odontologists. akik az odontológusok, amik azok? The dentists. Ja, a fogorvosok. Now if I have a big toothache, Hogyha fáj a fogam, I say, anybody of you knows a dentist? tudja valaki, hogy hol a fogorvos? And somebody says, I don't know a dentist, but I have a hammer and I have a plier and I can try. Nem tudom, hogy hol a fogorvos, de van nálam kalapács, meg fogó, megpróbálhatom. I said, thank you. Azt fogom mondani, hogy köszönöm. I don't want you to play around with my teeth. Nem szeretném, hogy játsz a fogaimmal. It's probably going to destroy my mouth. Valószínűleg tönkretenné. So you're not qualified. You're not in the dentist class. Te nem vagy benne a fogorvos kasztban. So Krishna says society is divided by quality and work. Krishna társadalmat az emberek minősége és a munkája alapján osztja fel. And what is the highest work? És mi a legmagasztosabb munka? The Vedas teach us that the highest work is the doctor of the soul. A Védák azt mondják, hogy a legmagasztosabb munka a lélek orvosának lenni. That's another poetry. Ez még egy költemény. Doctor of the soul, master of the mind, the precious benediction is very hard to find. You make it very easy for all to understand. Your mercy has no limits, your kindness has no end. So this means the doctor of the soul is also the master of the mind. Ez azt jelenti, hogy a szív orvosa az elme ura is egyben. Your precious benediction A valódi előny, is very hard to find. valódi nagyon nehéz megtalálni. You make it very easy Nagyon könnyű lehet, for all to understand. ha mindannyian megértjük, Your mercy has no limit. hogy a kegyednek nincs határa, Your kindness has no end. a kedvességednek nincs vége. That is what you should become. Ilyenné kell válnunk. You should take initiation and prepare yourself to become a doctor of the soul. Vagyis beavatást kell nyernünk, és felkészülni arra, hogy a szív, a lélek orvosává válunk. Highest position. Ez a legmagasabb szint. Highest service to humanity. Az emberiség számára tett legnagyobb szolgálat. The Ganga. Ez volna a Gangesből származó közvetlen virág. Love and trust. Szeretet és bizalom. You are invited. Meghívunk téged is. Love and trust. Szeress és bíz. Take care of others. Gondoskodj másokról. Help others. Segíts másokat. Make them happy. Tedd őket boldoggá.
give them what you have received. Add nekik azt, amit te megkaptál. And then your life will be perfect. És így tökéletessé válik. And you will get the greatest gift which you could never even have imagined that you will receive. És olyan nagy ajándékot fogsz kapni, amiről még sohasem álmodtál, hogy valami hasonlót kaphat. Why not? Miért nem? Because you don't get it in the school. Mert ezt az iskolában nem kaphatod meg, You don't get it in the university. az egyetemen sem, You don't get it in the politics. a politikában sem, You don't get it in the military. a hadseregben sem, You don't get it in the commerce and successful commercial affairs. a kereskedelemben sem, akármilyen sikeres is. You don't get it in society, friendship and love. Nem találhatod meg a társadalmi összetartásban sem, You don't get it in the fashion industry. a divatiparban sem, And you don't get it in the television. és a tévében sem, And also not in the newspaper. sőt az újságban sem. Where do you get it? Hanem? Then? Figure it out. Hol kaphatjuk meg? That's why we present to you the flowers from the Ganges. Éppen ezért ajánlunk fel egy virágot a Gangesből. We also present to you the Invitan, which was just prepared and printed in Nandapalpa Bhaktivinoda Press. És felajánljuk az Imrita nevű kis könyvet is, amit most Nandapalván adtak ki a Bhaktivinoda kiadó. And some other books which you can check out, És van még egy pár könyvünk, amiket megnézhet, which we published from this house, Bharata, previously. amit korábban a Baratából. I'm so happy you are here with us, Nagyon boldog vagyok, hogy együtt lehetünk. and I've taken lots of your time, Nagyon sok időtöket elvettem most, but if you have a few questions, de hogyha van kérdésetek, I just want to sing a little bit more. Is that okay? akkor még előtte szeretnék egyet énekelni. Then I can receive your answers afterwards. És akkor utána jöhetnek a kérdések. I also want to say special thanks. Szeretném megköszönni, Gopinath, you translate. okay. Yes. Special thanks to Harijan, Szeretnék köszönetet mondani Harijan-nak, because he has made this beautiful center. mert létrehozta ezt a gyönyörű centrumot, And through this center he has given me chance és lehetőséget ad arra nekem, to do some service to the Hungarian people and to the people in Budapest. hogy szolgássam azokat az embereket, akik Magyarországon és Budapesten élnek, I cannot believe what my eyes are seeing. és nem hiszek a szememnek, amit most itt látok. And I'm wishing great success to everything which he does and you do. And now we're going to open Kishore Maharaj's new preaching center also. So it is actually very good, and very much great thanks to Krishnananda Acharya for receiving us, him and Paramananda. They are my first people I met in Hungary in 1976. Szóval ezt a legjobbakat kívánom mindenkinek itt, Krishnananda Prabhunak, Kishore Maharajnak, és legjobb sikereket a Paramadvaiti Prabhunak is, hogy akikkel első magyarországi látogatásom alkalmával találkoztam 76-ban. So that we can all be together here today, És örülök, hogy mindannyian együtt lehetünk itt ma, especially with my great distributor of love különösen az én nagy szeretetosztómmal, called Paramatma Prabhu. a Paramatmával. Gurudeva ki jai. Gurudeva ki jai. Gurudeva ki jai. Therefore, we have a very special, beautiful day here, Egy nagyon szép napunk van, and I want to sing a little bit with és you. szeretnék egy kicsit énekelni még. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Everyone, Krishna Krishna, Hare Hare, from the heart, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, louder, Hare Rama, yes, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Bhakti Shishikonitai Patita Pavana. I was going to say one thing. Szerettem volna mondani még valamit, You could sing more louder. hogy hangosabban is lehet énekelni. Because Miért? there's nobody complaining. Senki sem panaszkodik. And the owner of the house, És a tulajdonos he's sitting with us. itt ül közöttünk, So he will also not complain. és ő sem fog panaszkodni. And I want to take advantage of this moment És szeretném megragadni az alkalmat, to really say from my heart, hogy szívemből, thank you for having us here. hogy köszönöm szépen, hogy itt lehetünk. I know this is from your heart, Tudom, hogy ez a szívetükből fakad, and this is not ordinary. This is a very wonderful service you're doing. és ez nem hétköznapi dolog, hanem nagyon csodálatos. And words are not enough to say thank you. És a szavak kevés ahhoz, hogy ezt hálánkat kifejezzük. But when you go to India with Harijan, De amikor Indiába megyünk, I know then you also get lots of mercy from the banks of the Ganges. akkor tudom, hogy te magad is a Ganges partjáról sok kegyet magaddal tudsz hozni. You go directly there to catch some of those flowers and jewels to bring to Hungary. Magad is közvetlenül Indiába látogatsz többször, hogy személyesen hozzá virágokat a Ganges partjáról. And Krishna, Bhagavan may bless you and all your family. Krishna Bhagavan áldását kívánom rád és az egész családodra. More? Questions. I forgot the question. Yeah. Úgyhogy most a kérdések pillanata érkezett. Csak az első kérdés nehéz, utána a többi jön magát, úgyhogy kérjük az elsőt. I guess there will be some prasadam also, no? Yeah, So please do not go away without taking some prasadam. Kérjük, hogy ne menjetek el addig, mert most nem sokára lesz felszolgálunk finom praszádát, Because this is megszentelt ételt, és azt kár kihagyni, úgyhogy még érdemes egy picit várni, már folynak az előkészületek, mindjárt tálalják. And I also want to request our friends in Budapest, És szeretném a barátainkat itt Budapesten arra is kérni, help Harijan Prabhu to return some nice prasadam service in this Bharat Center, hogy segítsetek abban, hogy újra lehessen itt a Baratában valamiféle Because étel projekt, nobody can understand Bharata without some prasadam. mert igazából nem érthetjük meg a lényeget praszád nélkül. So we need some help for that. Whoever hears it and likes to be part of it, you talk to him. Úgyhogy bárki, aki szeretne ebben részt venni, az beszéljen velem, mármint a étel szolgáltatás kidolgozására, megvalósítására. So any questions? Úgyhogy kérdések? I have a question. You? Yes. Wow. Because after the first question, the rest will come. So I will. Okay, okay. So They're a little shy, no? So The ice is not broken yet. még nem tudok meg a jég, de akkor a következő kérdés a tiéd. So you have mentioned the similarities between the South American native, the history and the stories of South American natives and Indian Vedic stories. So could you tell us your experiences or any specific stories? Or, Yes. For example, the Mamu, there's a very famous story about one of the original Mamus. Ugye azt kérdeztem, hogy a dél-amerikai indiának és az indiai kultúra közötti hasonlóságról, ha tudnak beszélni. Válasz. Ugye az egyik leghíresebb Mamu. I heard that story from one of the Arwako teachers who was working with our community 20 years ago in the Sierra Nevada. A Sierra Nevadai egyik Arwako vezetőtől hallottam ezt a történetet. And he told me that the earth was taken out of the orbit and had fallen into the water. Azt hallottam tőle, hogy a Földet egyszer kiemelték
a űrből, és vízbe pottyant. And then the mamu, he came and he dove into the ocean and he took him out the earth again and put into the orbit. És jött a mamu, aki belemerült az okozati óceánba, és kiemelte a földet. Now mamu and manu is almost the same. És a mamu és a Indiában használatos manu kifejezés majdnem ugyanaz. And manu, they are incarnations. A manu pedig nem más, mint az inkarnációk. And the history is just the same as Varahadeva. És ugyanez a történetünk megvan nekünk Indiában is, Varahadev története, a vadkan avatáról. I became very curious. És nagyon kíváncsivá tett. Later I found out many other things. És aztán más hasonlóságokat is felfedeztem. The Incas, they believed in the four ages, the Iron Age, the Copper Age, the Silver Age, and the Golden Age. Ugye mindkét kultúrában megkülönböztetik a 4 földi korszakot, az arany, ezüst, bronz és vas korszakot. They used to have sacred threads. És a dél-amerikai indiánoknak is volt úgynevezett zsinórjuk, szentelt zsinórjuk. Indiában a brahmin zsinór. Many of their names for God are identical to the Sanskrit. A Dél-Amerikában használatos ősi Isten megszólító nevek nagyon hasonlatosak, vagy ugyanaz megegyezőek az indiaiakkal. Taita, Babu, Mint például Babu, Taita, Baba, Nana. There's so many words which directly come from the Sanskrit approaching the Lord. Ugye a Isten megszólító kifejezések, amik használatosak ott Dél-Amerikában, közvetlenül szanszkrit szavak. When the Nahuatl natives from the Huicholi tradition, when they refer to God, they say Om or Ometjotl. Ugye az egyik dél-amerikai tradíció, hogyha az Istent megközelíti, vagy Istent megszólítja, akkor úgy kezdi, úgy mondja, hogy Om, vagy pedig Ometjotl. Oma. And this is the mantra they're repeating all the time. És ezt a mantrát ismételgetik folyamatosan. Actually, sacred chants is very important part of giving thanks to the divine. És a szent zengés, tehát a hangok zengése egy nagyon fontos része a hálaadásnak. It's a form to give your gratefulness to the Lord. Ez a Isten iránti hála kifejezésének egyik módja. And you'll be surprised how simple certain things are. És megdöbbenni, ha látnád, hogy milyen edény van. But how deep they are at the same time. És ugyanakkor milyen mélyek. We are now making a course called Natural People. Natural People. Van egy projektünk, aminek az a neve, hogy természetes emberek. This course is given by one of the mamus from the Kogi tradition. A Kogi tradíció egyik mamuja-tól származó projektről van szó. His name is Luntana. Úgy hívják, hogy Luntana. And he is the founder of Ikwashenduna. Ő az alapítója az Ikwashendunának. Actually, his father and mother, they were. Igazából a szülei voltak az alapítók. But they don't speak Spanish. Viszont a szülők nem beszélnek spanyolul. So they asked the son to do it. Úgyhogy a fiúkat kérték meg arra, hogy... Mama Luntana is an incredible person. Mama Luntana egy hihetetlen személy. He's going all around and teaching people how to become natural people. Folyamatosan utazik és tanítja az embereket a természetes életmódra. And one of the first parts of his teaching is called disarming yourself. A tanításának az első fejezete az, hogy fegyverezd le magad. Take down your masks and dramas. Vetkőzd le az állarcaidat és a színházaidat. And face the reality, small little kid of Mother Earth. És nézd a földanya kicsi gyermekeként. The University of Ancient Wisdom is teaching this course, but until now only in Spanish. A ősi bölcsesség egyeteme tanítja ezt a bölcsességet, de egyelőre még csak spanyolul. Because Mama Luntano, he doesn't speak English. Mert ez a Mama Luntano nem beszél angolul. But after a short while we will work it out so that we can give this course in English
because it's really fantastic. De mivel egy csodálatos tanításról van szó, ezt mindenképpen lesz szeretnénk fordítani angolra is hozzáférhetővé tenni. It's a good brahmachari training. Egy nagyon jó brahmachari alapot jelent. In order to become a mamu, one has to be trained for 20 years. Ahhoz, hogy az ember mamóvá válhasson, 20 évig kell tanulnia. Being vegetarian, Vegetáriánusnak lenni. not even eating salt. Sót sem szabad fogyasztaniuk. So just to tell you, is not taken lightly this. Ugye ezt csak azért mondom, hogy ez nem egy könnyű dolog. But anyhow, there's different cultures. De vannak különféle kultúrák. And the University of Ancient Wisdom És a Ősi Bölcsesség Egyeteme, was founded by me amit én alapítottam, on the request of the mamus. a mamuk kérésére. They proposed this to me, Azért javasolták ezt nekem, and by the grace of Lord Krishna, és Krishna kegyéből I had a piece of land which was perfect for this. volt egy darab földem ott, ami erre tökéletes. So I said I would donate this land to the forming of this university. És azt mondtam, hogy akkor ezt a földet erre a célra adományozom, ajánlom fel. Then the natives from the Sierra Nevada, És akkor a Sierra Nevadai törzsi emberek, that means 4 principal tribes, ugye 4 alaptörzsről beszélünk. they sent a committee of 30 priests. És ennek a 4 indián törzsnek van egy tanácsa, ami 30 papból áll, Because they investigate everything. mivel mindent megvizsgálnak alaposan. They talk a lot, they think a lot, they pray a lot, and then they come to the conclusion. Sokat beszélnek, sokat gondolkodnak, sokat fohászkodnak, és azután jutnak el a következtetésig. So they came to our place and looked at it. Úgyhogy eljöttek a mi helyünkre, amit arra a földre, ahol létre akartuk hozni ezt az egyetemet, és megnézték a földet. After complete consolation, they called us. És miután az a 30 főpap áttanulmányozta a földet, és konzultáltak hosszasan, And they told us the following words. következő szavakat mondták nekünk. This place is not good for education. Ez a hely nem alkalmas tanításra. It is the best for education. Nem alkalmas, hanem a legalkalmasabb. They found certain indications from the carved rocks A faragott kövekből különféle jeleket láttak, that this place was meant to do something for enhancing the consciousness in the world. melyek arra utaltak, hogy ez az hely alkalmas arra, hogy a világ tudatszintjét emeljük. So of course we felt very happy, Természetesen nagyon boldogok voltunk, and we started this project és elkezdtük ezt a projektet. with the help of many of the original teachers. A eredeti tanítók segítségével. But what did they want? De mit is akartak tulajdonképpen? What was on their mind? Mi volt az elméjükben? They told me they wanted to learn about the white man and all the things the white man does for their children to be able to cope better into this world. Szerették volna tudni, hogy mi az, amit a fehér ember tesz a fehér a gyermeke érdekében, hogy jobban feltalálja magát ezen a világon. But they didn't want to learn it from the government or from any institution. De ezt nem az államtól vagy állami intézménytől szerették volna megtanulni. So there was an incredible educator. Hogy volt egy nagyon kiváló tanító, He's a very dear friend of mine. aki nagyon jó barátom is egyben. His name is Eduardo Rios from Mexico. Egy mexikói Eduardo Rios nevű. He